Sziasztok! Én itt Levirus 88 vagyok, és itt van velem Panalát 8. Sziasztok! És ez itt a bérelt MesterMC szerverek második része. Ez egy kit PvP szerver lesz, majd a címben benne lesz, hogy kinek a szervere, most meg nem mondom nektek, hogy mi. Igen, nagyon nehéz. Mert ugye a játékos nevet írja ki, nem, még véletlenül sem lehet választani nevet. Ez a kit hadúj. Oké. Az a tankban van, diakard. Nem, a izében van, a hadúdban. Na, hol de vagy? jó neked, hogy tudsz hadúr. Na, hol vagy? Itt vagyok, csak eszek. Hol itt? Ja, itt? Na. Hát, ha nem mennél el, akkor így jó is hát lenne. ez így Mindegy. érdekes lesz. Várjál. Hát... Kamra. XP. Hát itt csak diaszettesek vannak. Nézd csak rám. Az milyen kit? Nem tudom. Leívom a kit bosszit, megnézem, hogy mi van benne. Aha. Aha, ugyanaz, mint simán. Portálcsizma és ilyen mávért. Aha. Na így néz. Ó, van erőpoti a két bossziban. De milyen kitben van diaszett? Milyen kitben van diaszett? Nem lehet tudni. Gondolom a nagy kitekben meg ugye vettek is. Akkor na várjál, itt van egy free tábla. Honnan szerezted a diaszettet? Ó, free XP poti. Uram, atyám, ezt észre sem vettem. Erre lehívogatom a kiteket. Uram, na jó, nekem nem kell. Na, az XP fel, amíg 30-as szintűn nem leszek, csak az enchantokat fogom megmutatni nektek, ahogy enchantolom. Ó, itt a free diaszett, addig nyugi is van már. leállítom a felvételt. Na, nézzük, milyen lesz a kardon. Minden. Ez. Él 3, hátra 3. Hát, szerintem jó lesz ez. Na, mindjárt jövök. Nézzük, milyen lesz a melvért. Hol vagy? Hát én az enchant. Ó, ez milyen lesz, ez milyen lesz? Hát... Hú, de hogy kaptalak én 30-asra. Még egy. Jó, majd meglátjuk, hogy jutunk erre. Addig is. Még egyet vágok. Nézzük a gatyát. Ez nem. Én 30-as kardot csinálok magamnak. Ez sem csinálja, én is. Én már csináltam. Ez sem. No, ez jó lesz. Véd 4. Ó, de jó. Ízletlából. Stb. Na, megint mindjárt jövök. Na most nézem meg a cipőt, de gyors leszek, mert véd 4, oké, gyors leszek, mert sok ment el a videóból. Na és a sisak, na. Semmi. Gyorsan siessünk, na. Véd 3, vízaffinitás 1. Na. Menjünk, gyorsan csatázni. Gyorsan. Nem már, várjatok egy picit. Simáit közül, amit Oké, visszajöttünk, hát megcsináltunk mindent. Amit kell, igen. Amit kell, mert ugye ez negyed órába tartott ez, szóval ez nagyon rossz volt. Odaadom neked a legjobbat, csak gyere ide. Tessék. Felveted? Ezt, igen. Erről 4 törhetetlenség, 3 lángjegy. Oké. Csak legyen nálad nyíl. Igen, van. Van az bőven 64 plusz 35. Na, akkor én most elindulok erre. Nem tudom, hogy milyen cuccaik vannak. Erre mentél? Erre, oké. Erre. Ott vannak gyerekek. Nem kell nekem. Sziasztok! Hallod, és egyet sem jutott eddig belém. De belém meg. Úristen, ne! Meghaltam. Úristen, ennek milyen kardja van? Jó, hogy van rajta erő. Oké, jó van. Ja. Jó van.
Csak az a jó, hogy esik az eső, és pont szikrás a kardja, és azért. Hallod? És jön utánam, és lövöm ilyen. Üdvözöllek XX Troll MCXX, a érelt Kit PvP szerver. Ja, a érelt Kit PvP szerveren. A érelt. Érlelt. Ja, tényleg érlelt. Gyümölcsfákon érlelt. Gyümölcsfákon érlelt Kit PvP szerveren. Üdvözlünk a gyümölcsfákon érlelt Kit PvP szerveren. Legyen meg a... És nem lesz meg a 30. Meghalok. És meghaltam. Na hát, megint felszerelkezünk, aztán jövünk. Az lesz az utcsó boss fight, egymás ellen fogunk menni. Visszajöttünk, és megcsináljuk a boss fightot, ha nem jönnek utánunk emberek. Ha megjönnek, akkor kimarad a boss fight. És induljon! Állítsd és figyelj rá egy picit. Nem. Kikapcsolom. Meghaltál, oké. Na, visszajöttem. Hát meg volt a boss fight, de elnézést a háttérzajét, az anyukám bejött. Hát én nyertem. Szerintem értékeljük. Igen, én nyertem fölényesen. Na, nézzük az értékelést. Hát V4-eszettel jó, hogy. Hát a plusz az ingyen díjaszett. Igen. Meg az, hogy jól le van magyarosítva. Például. Igen, hát azt ne vegyük bele, meg még pluszba az ingyen díjaszett, STB. Aztán ugye az XP poti, enchant. Igen, azt mondom. Hátránya, hogy emiatt csak diaszettesek vannak, és alig lehet megölni valakit. Nagyon sokáig kell enchantolni ahhoz, hogy megölhess bárkit is. Ja, igen. Nehézségek. Aztán még mínusz az, hogy nem látszik az ívesző. Azt észrevettük, se a horgászbot vége sem lát. Viszont ennek a plugin-szerűségnek az előnye az, hogy itt nem látszik az eldobott item sem, és az jó. Igen, plusz az eldobott itemek. Mert úgy nem tudja felvenni mondjuk egy low kis gyerek, aki nem képes enchantolni magának. Tehát így az előny. És hát aztán... Hát ennyi lett volna, megnézem a pontokat is. És majd leírásba leírjuk, hogy ez melyik szerver is a leírásban. És hát körülbelül ennyi. Igazából szerintem ez jó szerver eléggé, hogyha mondjuk vonatkozó, meg ilyenek. De jó, hát azért, hogyha van más szerver, akkor inkább azon játsz. Azért, de végülis, ha nagy Kit PvP-ző vagy, akkor szerintem gyere erre. Igen, na még az is, hogy összeszámolom a pontokat. Ez az ingyen diaszett, ez legyen mondjuk 10 pont, plusz 10 pont. És ha a hátrányát is nézzük, akkor olyan plusz 8 pont. Ez itt a nehéz megölés, hát ez mínusz 5 pont. Eldobott itemek nem láthatók, hát ezért adjunk 2 pontot. Miért az item? És az így vesző meg a horgászbot nem, ezért én levonok 5-öt. És az egyenlő 2 pont. Plusz 2 pont, mert az előző videóban is mínusz volt. Mínusz 2 volt, ha jól emlékeztem. De az miért hátrány, hogy nem látszik az eldobott item? Az nem hátrány. Az plusz. Az plusz 2 pont. Szóval akkor 2 pont. Azt mondom. Én itt levél is 88 voltam. Sziasztok. Én meg Kanalák 8, sziasztok. Oké, sziasztok.